Szeptember 18-án törzsvezetési gyakorlatot tartott a Vas vármegyei katasztrófavédelmi igazgatóság a projekt keretében. A gyakorlaton a katasztrófavédelem mellett erdészeti, természetvédelmi és civil szervezetek képviselői is részt vettek. A szakemberek a 2024-es extrém események tapasztalataira építve készültek az októberi, Velemi erdőben tervezett terepgyakorlatra. A hangsúly ezúttal az együttműködésen, a hatékony kommunikáción és a nemzetközi tapasztalatcserén volt. Field exercise megvalósul az ez irányú javaslatára, ezt a térséget választottuk. Október 18-án a Kőszegi hegység adott otthont a projekt keretében megvalósuló nagyszabású terepgyakorlatnak. Az esemény egyszerre szolgált gyakorlati felkészülésként és nemzetközi tapasztalatcserére alkalmas transfer workshopként. A gyakorlaton 17 szervezet vett részt, hivatásos és önkéntes tűzoltók Vas vármegye több településéről, a katasztrófavédelmi műveleti szolgálat munkatársai, valamint osztrák mentőerők is bekapcsolódtak a feladatokba. A munkát több együttműködő szervezet, köztük az Erdészet, a Nemzeti Park Igazgatóság és a Caritas segítette. A feltételezett káresemény az asszályos időszakot követő hidegfront következményeire épült. A térségben fakidőlések, vezeték- és tetősérülések nehezítették a beavatkozást, miközben az asztalkő közelében erdőtűz alakult ki. Az erős szél hatására a tűz koronatűzzé fejlődött, az oltási területek megközelítését pedig az utakra dőlt fák akadályozták. A beavatkozó egységek a tűzoltási és műszaki mentési feladatokat összehangoltan, szakszerű irányítás mellett hajtották végre. A gyakorlat során kiemelt szerepet kapott a dróntechnológia alkalmazása, az új tűzoltási módszerek bemutatása, valamint a modern eszközök hazai környezetben történő használata. A terepgyakorlatot a végrehajtott feladatok kiértékelése követte, majd egy szakmai workshop zárta, ahol a szervezők megismerhették a projekt keretében kidolgozott extrém időjárás katalógust. November 18-án Bükkfürdön tartott szakmai munkaműhelyen dr. Bognár Balázs tűzoltó dandártábornok köszöntötte a résztvevőket, aki hangsúlyozta a tudományos párbeszéd és az együttműködés jelentőségét. Az előadások átfogó képet adtak az erdőtüzek, vízkárok, iparbiztonsági kockázatok, lakosságvédelem és megelőzés aktuális kérdéseiről, valamint a dróntechnológia és az innovatív kutatások szerepéről. A rendezvény célja az volt, hogy bemutassa a projekt eddigi eredményeit, feldolgozza az időjárási extrémitások hatásait, és erősítse a társadalmi együttműködést a katasztrófák elleni védekezésben. A workshop zárásaként a szakemberek egyetértettek abban, hogy a szélsőséges időjárás kihívásaira csak folyamatos tudományos, szakmai és társadalmi összefogással adható hatékony válasz.